megkérnék mindenkit, hogy akkor álljon fel. És Csernő István hajtással felhívtam a figyelmet, ugye, hogy mostanában el szoktunk feledkezni egy nem is olyan régi csatakiáltásunkról. Hajtással adjon az Isten! Minden magyarnak. És akkor közösen elmondjuk a nemzeti imádságunkat. Én előmondom, és kérlek mindenkit, vigyázz! Hogy hite és meggyőződése szerint mondja utána. Hiszek egy Istenben. Hiszek egy Istenben. Hiszek egy hazában. Hiszek egy hazában. Hiszek egy isteni örök igazságban. Hiszek egy isteni örök igazságban. Hiszek Magyarország feltámadásában. Hiszek Magyarország feltámadásában. Amen. Amen. Úgy legyen! Úgy legyen! Úgy legyen! És akkor még maradjatok állva, ezek olyan kedvesek, mert most egy rendhagyó módon nem elénekelni fogjuk a másik nemzeti imádságot, a magyar himnuszt, hanem Csele Aliszt kérném meg, hogy akkor szavalja el nekünk teljes magyar himnuszt, és tiszteljük meg azzal, hogy állva végighallgatjuk. Gyere, Aliszt! Isten, áld meg a magyart! Hajtások, vigyázz! Adjon az Isten! Szeretném! Szeretném felkérni a Nemzeti Hang zenekart, hogy fáradjanak fel a színpadra, és most először én nekem is újdonságként hallgassuk meg együtt a Magyar Önvédelmi Mozgalomnak az általuk szerzett indulóját. Indítottuk egy felhívást néhány hónappal ezelőtt, hogy bajtársak írjanak dalszöveget. Ugye már éppen illő volt, hogy három év után legyen egy indulója a Magyar Önvédelmi Mozgalomnak. Köszönöm a bajtársak, egyébként nagyon lelkesek voltak, és aztán jöttek is küldtek be dalszöveget. Bizonyára ebből is merítették egyébként a Nemzeti Hang zenekar, és megkomponálta nekünk az indulómat, úgyhogy fogadjátok nagy szeretettel, és javaslom, hogy ezt is akkor állva hallgassuk meg, mert most attól kezdve ez lesz a hivatalos indulója a Magyar Önvédelmi Mozgalomnak. Köszönjük szépen, mi összetartozunk. Úgy gondolom, hogy elég jól sikerült az induló, és nehéz volt ilyen fegyelmezetten. Itt gyakorlatilag ugyan szállásban, hogy ezt meghallgat, meg pihenyállásban. Megkérdezik, hogy foglaljatok helyet. És akkor Ignászné Tavaszi Évának rendezvény házigazdájának adná át a szót, és akkor intézne hozzá gondolom néhány szép gondolatot. Adjon az Isten! És ez most jelenleg a mi felelősség és a mi kötelességünk, hogy most felemeljük az ászlót és tovább vigyük az, amit az őseink több ezer éven keresztül megtettek. És nagy szeretettel köszöntjük Torockai László barátunkat, ő is megérkezett. Thank you.
mindjárt rendeződünk itt egyébként. Tehát nagyon fontos, hogy tovább vigyük ezt a lángot, és nagyon örülök, hogy Toroszkai Laci Zsigmond elfogadta a meghívásunkat, mert ő aztán tényleg jeles képviselője ennek az önvédelmi küzdelemnek, amit a magyarságon folytat a túlélése és a megmaradása mentén. Akkor bajtársak, adjam az Isten! Minden igaz magyar honfitársunknak, és akkor átadnám a szót, illetve a hangot Bregó József, nem tudom itt, van a környezetünkben. Jó. És ha jól tudom, egy József Attila megzenésített, el sem fogsz nekünk előadni. Erre szükség van a mikrofonra? Hát mindenképpen. Már nem tudsz el, de a gitár is jó. Nagy szeretettel köszöntöm dr. Horkovics Jánost is, a Munkfélének a létrehozóját, és átadnám János a szót. Néhány mondat emetik a rövőhozban. Tisztelt Hölgyeim, Uraim, nekem számomra egy óriási megtiszteltetés, hogy olyan emberek között lehetek, akik a szabad idejüket a nemzetnek a védelmi oltárán szentelik. Simán átadjuk a hazánkat az idegeneknek. Köszönöm, hogy meghallgattam. Köszönjük Jánosnak, nagyon fontos, úgyhogy mindenki hazament, akkor tudja, mi a kötelessége. Ne halljon ki a... És itt jelenlévő Borsod megyei jobbikos vezetőket, és akkor Árpának átadom a szót, és akkor néhány mondat erejét tisztelnek bennünket Árpán. Köszönöm a szót. Szeretettel köszöntök mindenkit, aki eljött erre a rendezvényre, az évzáró rendezvényre, és nagy tisztelője vagyok a Magyar Önvédelmi Mozgalomnak. Ez volt a bevezető gondolatom, úgyhogy büszkék lehetnek önmagukra, hiszen én végig gondoltam annak idején, amikor leépítették a honvédségünket. Szöki Lajos tanár urat, a cigányok olaszviszkán agyonverték, ez volt az az indító szikra, megalakult a Magyar Nemzeti Őrsereg, mint tudjuk, és nem sokkal utána a Magyar Gárda, és én, mint Nemzeti Őrsereg tag, meghatva álltam a Hősök terén, ha jól emlékszem, 2009-ben, díszőrséget álltunk, és a Hősök tere megtelt a Magyar Gárda tagjaival. Tényleg lesz magyar jövő, és a nemzet ellenségeknek el kell takarodni a szent magyar hazából. Jól az, hogy betiltották a Magyar Gárdát, és mindent megtettek az ellehetetlenítésére.
megszületett a magyar önvédelmi mozgalom, és most ez nemzetünknek az immunrendszere. Hogy arra bevonult a magyar honvédség, visszatért a szent magyar hazához 1940. szeptember 12-én, ahol már három magyar katona jelent meg. Akkor még azt mondták, hogy ha üt az óra, ők még most is szívesen harcolnának a magyar hazáért. És csak az tud eljönni, aki elhoz az unokája, vagy valami segítséget kap. A területnek újra magyarrá kell válni, hiszen a Kárpát-medencét az istenisek körzővel rajzolta ki, és ez a gyalázat, ez azzal jár, hogy és meg vagyok győződve, hogy Európa tönkretétele pontosan Trianonnal kezdődött, egész Európát le akarják mészárolni. Akkor én azt mondanám a fronton harcoló magyar-német katonáknak, hogy utolsó csepp végig harcolni, és látom, hogy mivé lett Németország, mivé lett Franciaország, mivé lett Nagy-Britannia, mivé lettek azok az országok, akik győztek, mivé lettek azok is, akik vesztettek. És nekünk azért kell küzdeni, teljesen egyetért az itt elhangzottakkal, hogy ne jussunk Németország sorsára, lefasisztázzák, meg mindent mondanak rá, örülhet, hogyha nem csukják börtönbe. Ne adja az Isten, hogy Magyarország is ide jusson, működjön az immunrendszerünk, fejlődjön az immunrendszerünk, ez mi lehetünk Európa szabadságának a visszaszerzésére a gyújtólánk. Adja az Isten, hogy így legyen. Köszönöm. Igen, és össze kell, hogy fogjunk, mert Közép-Kelet-Európa lesz a európai nemzeti értékek és az értékrendek megőrzésének az áloga. És a magyar hazafiasság, a szervezett magyar nemzeti ellenállás egyik elindítójának, vagy talán az elindítójának a szót, akkor egy fiatal bajtársunkat kérnék meg, Dávid Attila János Budapestről érkezett, hogy mi ma is az ő úgymond küzdelmének köszönhetően jelentik. Mi magyar patrióták nem tűntünk el a liberális agymosás pöcegőt éve, most is itt vagyunk. Beszélgetésből meg kiemelni, hogy mennyire fontos a Y és Z generációnak tetre és harckész ifjak kinevelése, mert nekünk kell tovább vinni az ászlót, tehát a hittel rendületlenül. Mert ha a mag elapad, vagy nem törődés kényelmébe süppet, harcunk felesleges volt. Mi voltunk 1000 évig Európa védővásárja, most is mi vagyunk. És hogyha a patrióta szervezetek összefognak, akkor az is maradunk, meg leszünk. A vezetőképzett itt bármelyik bajtárs számára, ha van lehetőségetek, gyertek el, és olyan tudást kapunk, ami nem terem minden fájdalmat, most legyen elméleti, gyakorlati, önvédelmi, vagy esetleg egy airsoft oktatás. Nekünk fiataloknak kutya kötelességünk ugyanabban a szellemiségben folytattunk őseink harcát, amiért ők életüket adták, és harcra való felkészülésre minden lehetséges lépést meg kell lépnünk, mert hiszem, hogy egyszer ott kell állnunk a barikádon. Idősebb bajtársak, ti meg ne féljetek átadni nekünk a tudást, mert ez az alap, ez olyan alap dolog, mint a anyatej, vagy a levegő, vagy a jó pálinka. Köszönjük szépen Dávid Attila János bajtársunknak, az első beszéd szerintem kiválóra sikerült, főleg a tartalmi elemeit tekintve. Ma nem ijedtünk meg 2006 és 2014 között, ugye bezáratott bennünket a tűzkerességen átesett miskolci bajtársak Ignácévi vezérletével, ugye nem hátráltunk meg, ők nem hátráltak meg, és azóta is él, és létezik a Borsod megyébe a akkori Szebb Jövőjét, most meg Magyar Önvédelmi Mozgalom. Ez nagyon fontos, ugye ilyen egy-két napos elzárásoktól, meg hogy mit tudom én, nem bírunk este hazamenni, ezekről nem ijedünk meg, mi nem ilyenek vagyunk. Mi olyan vagyunk, hogy szembenézünk a nehézségeket, és ezek megerősítenek bennünket, és ezért vagyunk most itt együtt, ezek nagyon fontos dolgok.
és mi elsorakoztunk, ma síroztunk, és most nem 16-an vagyunk, hanem 100-an vagyunk. És mit tett a rendőrség akkor? Hogy nem hátrálunk meg, hogy bátrak vagyunk. Egyik legnagyobb élharcos a Torockai László barátunk, bajtársunk, aki szintén soha nem hátrált meg, és meggyőződésem, hogy soha nem is fog meghátrálni, végig fogja vinni hazafias küzdelmét. Köszönöm nagy szeretettel az. Hanem Európa védőbástyáit, hogy lássam az utolsó harcosokat, az egyik vagy az elindítója a mai nemzeti ellenállásnak az én személyem. Igen, az én ötletem volt a kerítés. Valóban másfél évig lepattantam a kormány megbízottról, mint polgármester, mert hogy mindig azt a választ kaptam ettől az Orbán kormánytól, ami most ugye Európa megmentője és a kereszténység megmentője szerepében tetszelek, hogy nem vagyok normális. Hogy képzelem, hogy 174 km hosszú kerítést föl lehet építeni, miből akarom azt meg, hát ugye Brüsszel úgy csak fogja soha hagyni, ugye ezek voltak a hivatalos érvek, de valójában kinevettek, szó szerint kiröhögött a kormány megbízott engem, akkor minden héten mentem és mondtam, hogy tegyenek valamit, védjék meg a határt. Most pedig ugye, ha megnyerik a választásokat, akkor csak ezzel fogják a migrációval és az ásatlani kerítéssel fogják megnyerni a választásokat, mert hogy az elmúlt években, az elmúlt hónapokban az utolsó mobikán, amit az előbb említettem, az annyira igaz, hogy tényleg ti, meg néhányan maradtunk a 2006-2010 közötti több tízezer magyar harcosból, akik még itt vagyunk. Mert tényleg azt gondolom, hogy az utolsó végvári vitézek vagytok. Mindannyian végvári vitézek vagytok. Hát igazi végvári vitézek vagytok, és azért akartam eljönni, mert el akartam nektek mondani, hogy nehogy feladjátok. Nagyjából ennyien vagyunk, meg még néhány százan szerte a Kárpát-medencében, akik megmaradtak, akik kitartanak. Akik rendíthetetlenül most is itt vannak, és fölveszik a mellét. És megmutatják azt, hogy bármit mondhatnak ránk, köpködhetnek, támadhatnak, kigúnyolhatnak, vagy éppen rasszista, fasiszta, nem tudom mit mondhatnak ránk, miket nem érdekel. Ki a francot érdekel, hogy maguk mit mondanak rá? Újra fölállnak a magyar hadosztályok, és újra egyre többen lehetünk, köszönhetően annak, hogy Habony Árpádék nem tudják, hogy mi az a magyar néplélek, és nem ismerik a magyar embereket, és elkövetik ugyanazt a hibát, amit Gyurcsányék elkövettek. Minél nagyobb diktatúrát akarnak a magyarok emberekkel szembe bevezetni, annál jobban talpra áll, és hadrendbe szerveződik a magyarság. Ez az ezer évünk tapasztalata. Csak ezek az idióták, ezeknek semmi köze a magyar emberekhez, akik ma meghatározzák a Fidesz politikáját, vagy meghatározzák mondjuk a balliberális oldal politikáját. Ekkor nincs szükségünk beltesti tanácsadókra. És ez most nem ilyen Karácsony Gergely-féle mellébeszélés, mert attól tényleg hány ingerem van, aki az ilyen anarcho-szindikalista módon előadja, hogy ő Zugló polgármestere, de a bútorokat se cserélte le, 35 éve ugyanazok a bútorok vannak, mert itt ő nem fontos, ez csak egy polgármesteri pozíció. Ez nem igaz. Mi nem valamilyen anarcho-szindikalista közösség vagyunk, hanem egy bajtársi közösség vagyunk. Ez nagyon fontos, ahol van hierarchia, de ahol tényleg a bajtársiasság érvényes, mert ez a lényeg, a bajtársiasság a lényeg. Tehát ha holnap arra van szükség, hogy tévészékházat ostromoljunk, akkor azt fogunk ostromolni, és én is ott leszek megint. Csak most föl kell építeni egy 174 km hosszú kerítést a déli határon, most ezt a keresztet adta nekem a Jóisten. Minden eredményünk a bajtársiasságunkban rejlik, és abban én azért vagyok ott, ahol vagyok, mert én mindig így gondolkodtam. És annak a magyar népnek köszönhető, aki most éppen készül megmenteni Európát. És egyre kevésbé tűnik ez viccesnek, amit mondok, hogy így 60-an megmentjük Európát. Mert hogy úgy nagyjából ki lehetett már akkor is számítani, hogy mi lesz a magyarsággal és mi lesz Európával. Bár nem gondoltuk volna, hogy ennyire durva dolgok történnek, hogy ma már legitim módon akarnak több 10 millió idegent betelepíteni Európába. Aztán elkezdtünk harcolni, amikor kellett, aztán egyre többen lett. Több részegek voltunk a vodkától, én nem nagyon tudtam előtte vodkát, nem tudtam, hogy a lengyelek víz helyett visszák.
akkor rávidoltam Robertre, erre a szemüveges, vézna, szőke, hogy akkor én még tudtam sportolni, nem voltam ilyen leterhelt politikus, akkor még ugye egész jó fizikumom volt, és ugye rákiabáltam, hogy mondom, te akarsz itt nemzeti ellenállást szervezni, hát a szél elfúj, hát a lengyel radikálisok kőkeményen. Tehát az, mi azért örülnék neki, ha itt ilyen Magyarországon ilyen radikális csapat hadsereg lenne, mint a lengyeleknél. Hogy akarsz te az élükre állni? Hát elfúj a szél, kisfiam. Hát töröld meg a szemüveget, menj el Gyuriával edzőterembe, aztán a gyerek szó, hogy jébúl. Soha ne adjátok föl, akkor sikerülni fog. Európát ti mentitek meg. Hogy Európa sorsa rajta, ezen a 60 emberen áll vagy bukik. Köszönjük a mai estét záró felszólóját, Rockzfej Lászlónak a lelkesítő, szívből jövő gondolatait. És mielőtt teret engednék a további szórakozásnak, ennek a soron következő elemei a vacsora, a nemzeti hangkoncert, és utána a mulatós hajnali reggeli tartó program lesz, egész éves szolgálatunkért. Előtte közösen énekeljük el hagyományaink a szívem a székely himnuszt, és megkérem Módosi László ifjú bajtársunkat, hogy ez a zenei aláfestés biztosítsa számunkra. Magyar Önvédelmi Mozgalom! Vigyázz! Boldog lesz fel a győzelemre 2018-ban.